Sziasztok, én Bálint vagyok, és itt van velem Attila. Nekem be se föltött a stapatokat. Na. Megvan a first blood. Vigyázz, nem rássol neki olyan gyorsan. Igen. Tudtam. Ez nem igaz. Mindegy. Szóval, és ez pedig az első Call of Duty Modern Warfare 3 videónk lesz, amiben elmondjuk, hogy mi hogyan fog történni, és elnézést kérünk a felbontásért, csak sajnos még nem tudtunk rendes, normális kamerát venni, mert nem tedik, nem akar. Telni tedik rá? Attila, neked balra lesz, ja nem kinyittek. Hol? Itt van valaki. Na szóval, tehát majd ugye látni fogjátok a bemutatónkat, ugye? És abban ugye egy elég kafán összevágott bemutató lesz, amiket persze nem mi csináljuk, csak én összevágtam. Én csak összevágtam, és most hát jó szórakozást ki... Basszus! Jó szórakozást kívánok ez az MV3 kis gameplayhez. Basszus, ne jöjjön fel a lépcsőn, mert már itt így is ideg kész vagyok. Óvatosan. Bazd meg, lassan dobom a grátokat. Engem is kinyírt. No, szóval... És nem tudom, hogy mennyire fogtok minket nézni, de... Az a földön feküdik. És ugye majd nézed, vagy... Ne! Tehát majd folyamatosan fogjátok nézni a videóinkat, abban még legtöbb részben, főleg ilyen FPS játékokkal fogunk játszani. Mint például majd a bemutatóban is láthatjátok majd, ugye Battlefield 4, Modern Warfare 3 és Black Ops 2, meg Ghost, ugye? Meg MV2 is, azt kihagytam. Ezek lesznek így benne az FPS ilyen gameplayeinkben. Mind az ötből lesz, tehát mind az ötből lesz campaigning végigjátszás. Majd még a Black Ops 1 megvételén azon még gondolkozunk. És ugye még nem biztos, hogy itt. Ugye mi még kezdő videósok vagyunk, nem vagyunk annyira érdekeltek, mint ugye a többiek, nem akarom kimondani a nevüket, mert már ezért is izél a YouTube, meg ez már így reklámozás, szóval tök mindegy. Úgyhogy ez így a nagy részét így kb. Szerintem még nagyjából elmondtam. Na és akkor folytassuk azzal, hogy milyen gyakran lesznek videók. Ugye nem tudom, hogy ismeritek, alapból úgy fogjuk csinálni a videókat, hogy 2 naponta, de laggol a gyerek, és még így is kiszedtem, hogy szarrá laggol. Tehát... Az igen! A gyerek belerohant a gépfegyverembe. És ki? Na mindegy. Tehát... És úgy kb. Úgy lesz, ha jól tudom, hogy vasárnap felvesszük a videókat, és a héten beosztjuk. Mert ugye nekünk suli, meg minden, meg most 8-osok vagyunk, aztán most hajtás van 1000-rel. Úgyhogy nem... Úgyhogy csak úgy tudjuk maximum megcsinálni ezeket a videókat csak így tudjuk felrakni. Ami már nem biztos, hogy lesz, az pedig a Minecraft, mert nem szeretném.
Na szóval, tehát a Minecraft az nem biztos, hogy lesz. Ez csak azért mondom így, hogy nem biztos, mert nem tudjuk még eldönteni, hogy melyik platformon játsszuk. Nem én játszom, mert ugye az egyiken, ugye csak egyiken ketten tudjuk találni, viszont a másikon meg csak egyedül tudom. Nem. Tehát a másikon csak egyedül tudom. Ugye hát remélem ki tudjátok találni. Na és szerintem ennyi ez van ez a...